Kedves szülők, kedves vendégek, kedves ballagó óvodások! A napraforgó napközi otthonos óvoda Szivárványtag óvodájának első teljes ballagó csoportját búcsúztatjuk most ezen a szép délutánon. Az óvodán keresztül indul a gyermek a nagyobb világ felé. Itt az óvodában óvtuk, védtük a gyermekeket azoktól a káros behatásoktól, melyekkel a kinti világban találkozni fognak. Gyorsan elszállt ez a 2 év. Őszintén remélem, hogy ezek a gyerekek nem csak súlyban és magasságban gyarapodtak ez idő alatt, hanem maradandó értékeket is magukkal visznek az útra. Szeretetet, egymásra figyelést, megbízhatóságot. A szülők felelőssége a gyermeknevelésben nem korlátozódik a ruházkodásra és az élelmezésre. A gyermekeket érő hatalmas információmennyiségtől és a szellemi környezetszennyezéstől védeni kell gyermekkorukat, nehogy túl hamar kelljen felnőniük. A gyermekek életében előre meghatározott módon és megszokott időben érkeznek a kiemelkedő események, amikor a baba először mosolyog, az első fogacska, az első szó, az első lépések, mind emlékezetesek a szülőknek és a nagyszülőknek. A mai nap is egy ilyen alkalom. 2 éve szorongva léptétek át az óvoda kapuját. Az óvónénik sok-sok türelemmel szép szóval vezettek be benneteket az óvodai életbe. Az óvodába lépés általában kisebb-nagyobb zökkenőkkel kezdődik. Az óvoda elhagyása mégis nehéz mindenki számára. Akivel eddig voltatok napi 7-8 órát, azoktól most búcsút vesztek. Új gyerekcsoport, új épület, tanítónéni. Felnőttetek a nagy feladatra, iskolába léphettek. Szereztetek elegendő tudást, ismeretet, hogy a nagy iskolai életben megálljátok a helyeteket. Hiányozni fogtok akkor is, ha sok csínytelést követtetek el, de ezek csak gyerekes csínytelések voltak. És most hallgassuk meg a műsorokat. Magyar házban a vendégek szeretettel várják, pirosra sült frisztikóval szívesen kínálják. Ha nincs kalács, ha nincs cipó, mit tehet az ember? Köszönti a vendégeket meleg szeretettel. Sok víg nap után itt a búcsúnak indul a csapat. Nem vár ide már, játék, mese vár, tollam, ceruzám kísér ezután. Jonászi Magda, búcsú az óvodától. Kicsik voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola. Csinglingi, gyertek, gyertek, szól a csengő szép szava. Megyünk innen, hogy ne mennénk, kedves
sosem ám a betű, de azért most óvodásként mégis könnyes a szem. De jó is volt ide járni, mennyi öröm várt itt ránk, sok-sok mese, nóta játék, napsugaras szép kilát. Itt játszottunk télen-nyáron, ültem, s velem nőtt a szék, a baba, a labda, autó, tanultam verset, mesét. Hely, de jó volt ide járni, ugye bizony gyerekek, óvónéni, akárcsak az édesanyám szeretett. A csengőig ágaskodtam, elérem már könnyedén, hisz a kicsiknek most én mondom, te is megnősz kis, hogy kicsik voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola, de téged szép óvodán nem felejtünk el soha. Mentovics Éva, hív a csengő. 3 éves múltam éppen, eleinte sírtam, féltem. Eltelt 1 év, 2, 3, hagyj el, csaj ég a tortámon. Gyorsan szálltak el a védek, már nem sírok, nem is félek. Sőt, ha engednétek, itt töltenék néhány évet. Tudom, ezt nem lehet, meg is értem, és elmegyek. Vágyom is a sok tudásra, vár a tankönyv, írka, táska. Csengő hív a tantermekben, vár a betű, számok, lecke. Óvónéni kis pajtásom, néha azért visszajárok. Búvónad, búvócsiga, piros fektyes labda, iskolába megyünk holnap, ma van búcsú napja. Maszkó bácsi, hajas babát, itt van az új táska. Hátom viszem, hogy az úton minden gyerek lássa. Nászi Magda, hogy is volt? Édesanyja kézen fogott, így kísért az óvodába. Ámulattal léptem be a játékok birodalmába. De jó lesz a gyerekekkel, csupa móka kacagás. Büszkén nézek rám a mama, a gyermekem óvodás. Bizony, jó lesz, mondogattam hős cincélként bátran. Amikor megérkeztünk, csak szetegve álltam. Aztán csak azt vettem észre, az első nap félénksége emlék lett belőle. Óviba már magam megyek, vigasztalom a kicsiket, ne szipogjál kiskoma, remek hely az óvoda. László Szilvia, ha felnövök, azt hiszem, ha felnövök, űrhajós leszek. Oda lentről integetnek majd az emberek. Azt hiszem, ha felnövök, orvos is leszek. Rendelőmben meggyógyulnak majd az emberek. Azt hiszem, ha felnövök, nagy tudós leszek. Tudásomért csodálhatnak majd az emberek. Azt hiszem, hogy mindenképpen jó ember leszek. Elérem, hogy szeressenek majd az emberek.
mégis ballagni kell, mert ez most egy ünnep. De miért ünnep az, hogy nem jövök ide többet? Jó, tudom, hogy iskolás leszek, de az csak ősszel lesz, most miért ünnepeljek? Különben is egy kicsit szomorú vagyok, mert el kell mennem innen, mert mi vagyunk a nagyok. 2 évig jó voltam, szót fogadtam mindig, majdnem mindig azt tettem, amit tenni illik. Most kezdhetem előről, ott az iskolába, hogy szót fogadjak, jó legyek, és feleljek is bátran. Meg fogom próbálni, ezt most megígérem, de hogy miért kell innen elmennem, azt továbbra sem. Ez jobban is. Egy új világ, egyre tányád, vártél, amióta megszülettél. Óvodában nincs helyed, nem vagy többé kisgyerek. Tászka lóg a vállamon, hátam nem is láthatom. Talán nálad is nagyobb, abban van a holnapom. Itt egy kapu, nagyon nagy, látom, kicsit ilyet vagy, nem kell félni. Tegnap, mint én álltam ott, nem volt még. Ne kövess el nagy hibát, tanulj, és tiéd a világ. Lépjél hát, de kis vagány, ott vár rád a tudomány. Katiszta búcsú, drága kedves óvodám, milyen szép is vagy ma. Virágzsóvány, öltöttél fel erre a nagy napra. Elbúcsúzom én most tőled, játszottam már eleget. Sírtam és kattattam is, másnak adom helyemet. Kinőttem az ágyacskámat, kis székem is pici már, pakocka is játékmacka, Isten veled mesebár. Itt az idő elközelget, iskolába indulok, de hozzátok visszajárni, mindig örömmel fogok. Ma van búcsúzás napja, azért járunk sereget, hogy végfájunk kedvünket. Ma van búcsúzás napja, iskolába menjünk szüleink örömére, tanítóknak kedvére. Iskolába menjünk előbb mondjuk ABC, azután lesz nagy leszket, ha érünk nehezére. Előbb mondjuk ABC. Óvodától iskoláig.